Bazd meg. Nyomunk egy ilyen tutoriát, baszod, mert... Hello Józsi. Szia Peti. ZZZZZ. Hello mindenkinek. Szóval nyomunk egy tutoriát, mert... Hát azért nem lettem túl okos ettől. Köntöst feltettük a helyére. The still learning the ropes evil had decided to try the excellent tutorials. Good choice. In this childishly simple introductory mission, it would learn the basics of dungeon management. Things like digging, building rooms, and hiring and firing hát igen, creatures. Ezeket még értem. Everything a novice evil needs Kinti to know. dolgokat már nem annyira. First of all, it admired the center of its power, the dungeon heart. This, if possible, should never be broken, as that would lead to an inglorious and permanent end to the definitely wanting to avoid this at all costs evil. Ez a neve. Naturally, the most important resource for any evil genius was gold. One can make the best things out of the glittering metal, and nary a creature was going to let the absolute evil hire and push it around without a coin or two. Ezek az egész kukám But that's the úgy way néz the ki, cold, hard capitalist world of evil works. Although a little gold could also be stored in the dungeon heart, the little snots, the strange names of those workers, had to travel long distances to do so. Szóval bocsánat, ez egy ilyen pikás live lesz. Ja, várják, itt akarom itt a dolgokat. The fast learning evil immediately began doing so. Anyád forog. Mi van veled? Várjál. Nehezebb ezt annál belőni. Úgy. Nagyon jó. Szép legyen. Na, igen. Ja, hogy ez egy örök cucc. Igen, és építjük is a kincstárat köréje. Ezt mondta a Peti. Ide is jöhet. Férjen el a rengeteg money. Anyád. Sometimes the bored evil's little snots didn't work quickly enough. That was the time to give them a hearty slap with the hand of Csat! Naturally, this had to be done immediately. Igen, The calculating evil igen, threw a cagey és itt glance lehet at its tanulni, population limits. és lehet These a were divided into populációt little növekedni. snots and creatures. A hore. Unfortunately, creatures were a little more Aha, most demanding jönnek than a the miserable szobák. little snots. A hideout would have to be researched before creatures such as goblins and orcs could be hired. Jó, As így. loyal as the little snots were, they were unable to fight Nem and took érik to their el. heels in panicked flight at the first sight of an enemy. Sighing, the Nagyon jó, unscrupulous nagyon jó. evil set about providing a hideout. Hogy gyűlik a pénzöcsém? Azt is még, azt az egyet. Erre is van még arany. Én már egy kicsit így előrébb munkálkodok. Ezt mondjuk akkor így... Tálmítsuk ki még egyel. Azt ott nem lehet. Na. Na, szóval bele kell jönni ebbe az egészbe, faszom tudja mi van. Ó, van itt még arany! Add ide. Ó, teli vagyunk. Kikockásítjuk a dolgokat. Igen, lehet tanulni, jöhetnek a mobok. Azt mondja, csak ide tegyek. Hát de tenném. Mi van most? Te hülye. Ja, hogy építeni kell, aha. Egyen nagyobb szobát kaptak, mit kellett volna. Gyerünk! Haladjatok! Padlózzatok, ássatok, csináljátok. És most építsétek. Ja, hogy már rögtön azt is tették le? The army craving evil had hired a creature which would from now on do its dirty work. Tessék. However, each Oda creature jöhet még egy, consumed azt a mondja. population point. Fortunately, these could be increased just like the number of workers. Should it become necessary to recover a population point, the maliciously grinning evil could always use the egress located at its dungeon heart.
Simply toss the creature onto it, a little pull of the lever, and Ó, ez a betegség. well, there it goes. Kezd ugye These este creatures lenni. were pretty Ilyenkor már egyre spoiled. rosszabb az Not only did állapot. horde creatures demand their own bunks, they also wanted something to De szép eat. kezem van. Otherwise, they would soon refuse to do any work whatsoever and go on strike. The deeply Aha, sighing szóval evil kaja had kell. no other choice than to build his creatures a gobbler farm to satisfy their hunger. Király. Ja, még mindig nem itt építek, hanem itt építek. Ó, ássátok itt az aranyokat. Ide jöhet akkor még egy izé, konkrétan, azt mondod. Hát nesze. Ne legyen hiány. Jézusom, majdnem rám esett. Excellent work. The Köszönöm gobbler farm szépen, was azt now mondja, ready. kiváló munka. Later, the creatures would also demand other things, but for now, they were satisfied. The fast-learning evil had mastered the first tutorial with flying colors. Excellent work. Ja, ennyi volt? Oké. Ennyi volt? Vagy mi? Most megyünk tovább? Evilness. The fast-learning evil. Aha, megyünk tovább. Végig nyomjuk szépen a tutoriát, mert azt se tudom, mi a fasz van. Vajki! Dik mi hárman nézők. The fast-learning evil had begun the second tutorial. It now more or less knew what it had to VIP do sor, to azaz. build a dungeon. Hát eddig 5-en voltak, Now it látod? would Hát turn to elmennek, the hát annyira overworld, nem where akarják it would nézni. sow chaos and Hát ez destruction. sose érdekelt Up there senkit waited se. a Egyedül is Isle of játszani. Good, which just Szoktam begged is. to be destroyed. The impatient evil got right down to destroying. Before the overworld could be destroyed, a Igen, number of creatures itt would már first megvannak, have to be igen. brought there. The hand of terror greedily reached out to grab some. Aha. És itt már vannak nekem szörnyeim, vagy mi? Király. Igen. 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 Fel lehet őket szedni. Igen. Itt is van még egy. De várjál, van még 2. Na, hát akkor nem így csináljuk, Peti már mutatta, hogy kell. Így, úgy kitesszük őket. First, creatures ventured out into the overworld. Igen? The destruction-craving evil could hardly wait to transform all those unbearably rich colors into 50 shades of grey. The Ooh. drooling evil did not have the omnipotence in Azt the mondja, overworld szürke it was 50 used to in the árnyalata. dungeon. Here, it had to direct its creatures the old-fashioned way with orders. Zsa. Hogy megyünk? ...2017-es játék Covid. Nem csoda, hogy kimaradt, ha kimaradt. Igen. Még itt most meg fogunk halni, én úgy látom. Vagy mégse? Nem lehet felszedni a hullát. Hello, Frankie! Ah, the Isle of Good had been Karjai, ha destroyed. most kellett volna To the elmenni ground. érted, de olyan beteg lettem, mint az állat. This not only made for a more pleasant ambiance, but also Jó, produced some kircsi, lovely kircsi. evilness, Oké, which van could be ilyen used for research. Jó, The researching evil quickly set about spending its this evilness. heavy ray. Igen. Guard room. Megyünk erre. The resurrecting evil had researched the crypt. There, undead could resurrect horde creatures if they kicked the bucket. The fantastic evil had understood the basics of the overworld and the advantages of evilness in the blink of an Köszönöm eye. szépen. Not that those were difficult concepts, but hey,
You take what you can get, so good work. Dűnében van játék? Ja, ennyi volt. Király. Dungeons for advanced students. The skilled evil quickly learn the skills needed to run a dungeon very efficiently. The final... Ezt az utolsót. Következőt már tudjuk. Peti könnyebben elmagyarázza. Mi a fasz van? Azt hiszem mindig, hogy kilógok a kamerába, az közben nem is. And now it's time for a good book. I still have this comic, and if I were to make myself a drink, I could... Oh, wait. You're here? What? I thought we'd done all the tutorials. What Yes. do you mean the menu offers a 4th tutorial? But I don't have any more documents for that. I'd love to work with professionals just once. Most nyomjuk is az Those egészet. boneheads at Realmforge can't even get the main menu right. Lényegében elmondott mindent, Probably azt mondja. busy building the Berlin airport. Well, since you're already here, we can... Oh, crap. Third Akkor person. most nyomunk egy egész. Well, since Dick. the already arrived Na, people az was már already dungeon there, ajtók, meg minden van get itt. that drink. The keeping the narrator from his Akkor lehet hard-earned pont a drink and his legfontosabb lovely marble tutoriát comic hagytam book ki. evil commenced yet another tutorial. Vagy nem? In this one, it would 92-es a dűne. Hát jó, gondoltam, hogy egy kurva régi játék. learn something about traps and spells, like how to make and use them. It was a pretty free-form tutorial, as if someone had just made it up. Really quick. Made it up? It was about Nem defending the hiszem. dungeon against attacking heroes. A few traps had already been placed. These were ready to make life difficult for every hero that approached them. Some others were manually triggered by a blow from the hand of terror. Here, timing was everything. The Arcanium already held a lot of mana ready to be used for powerful spells. Nice. Igen? Ó, szögő. Hogy kell kirakni? K1. Mit tudom én, hogy mi micsoda? Igen? Jaj, rája kéne? De ez most a sajátom. Nem? Mi van? Most ott miért jelöli ki zölddel? A suspicious trampling of Mi heavy történt? boots and clanging of armor was heard in the dungeon. Soon, the first heroes De ő would meg enter védi the akkor dungeon. őt. Aha. És akkor megnyitottuk. Enemies have entered the dungeon. Gondolom még nem kell sietni. Hát vagyunk itt egy páran tán. Igen. Igen. There are enemies in your dungeon. Jó van. Hadd jöjjenek. Várjál. Hopp. Kész. Befagyott. Ez már csata. Na azt akkor mindenki megy a dolgára, mi? Enemies have entered the dungeon. Hát de jó van, jó helyen vagy már.
Add ide. Jók vagytok itt. Majd ők jönnek maguktól. Ennyi. De ezek hullák. Enemies have entered the dungeon. Magic Crew. Aha. Hát itt a treppek megoldják konkrétan egyelőre. Jó, és akkor ide lenyomunk egy ilyet. Nagyszerű. Akkor így gyűlik a pénz. Kéne még egy szoba. Hát annál nagyobb, várjál, hát abban. Ugye? Tényleg kurva nagy szobák vannak. Azt a rohadt. Nem ez újdonság. Hát üljétek már meg. Payday. Meg ezek közben éhesek? Ja, de van kaja. Jó. Enemies have entered the dungeon. Egyetek, öcsém. Majd én ezt intézem. Mi ez, ennyi volt? Ez érdekes. Engedd már el azt a nyomorult hullát. Ó, ugye? És még lehet itt növeszteni ezt. De ezt, ahhoz már ki kéne menni. De hát ugye itt nem lehet ki. Hú, bazd meg. Jó sok cucc van minden fele. All right. Excellent work. Ennyi. The last hero had been fended off. Király. The tutorial was finished. Ennyi volt az Finally, tutorial? I can get back to my gin and tonic. Nagyon király. Super. Akkor megyünk, Well azt done. ölünk. So, De now szűk it's vagy. time you turn to other things. Things that don't stop me from drinking and from reading my comic. Úgy. Éljen. Így már nem vagyok olyan szűk. Na. Király. Jó, hát akkor megyünk tovább az izére. Azaz. Nyomjuk is. A long, long time Nagyon ago, régen. the absolute evil Ronald hand Reagan. in the famous predecessor to this game subjugated the known world and defeated good. Now, in a world full of blackness and despair, it spent its days sipping cocktails from the skulls of its enemies and forging new plans over a grilled unicorn kebab. Unfortunately, there wasn't much left to forge. Agyád van A few kidörzsölve, nem az orc orrom. wedges, the occasional trick played on the little snots. There just wasn't anything left to conquer. As the weeks and months passed, the absolute evil grew ever more reticent and seclusive. Az igen. From time to time, AC/DC, one could hear a slight murmur ABCD. from the depressed evil's super ABCD. secret laboratory in the depths of the dungeon. Az Its igen. creatures grew more worried with each passing day, and even started to miss its ingenious evil tricks. It was a somewhat confusing time for them. No beatings, no torture, and no being sent to a senseless death. On the other hand, it was a rather nice change. Eons passed, and the unicorn supply dwindled until suddenly, one wonderful day, the evil genius evil joyfully burst from its super secret laboratory. It finally had a new A szuper goal. titkos An titkos. unknown continent, Izé, as often hely. found in sequels, lay to the east.
sheltered from the wicked evil by naught but a puny little ocean. Mi az? It Te jól immediately nézel. had a fleet built. This was so powerful that it covered the horizon from north to south and was manned by the best and most powerful... Át lehet nyomni. Jézusom. Te nincsen nekem most ahhoz agyam, hogy én itt angolozzak, meg sztorit nézzek. The Hagyjál már. great paladin Tanos, véletlenül nem hero of the reddedem ezek. totally eastern... As the shadow of the unspeakably evil moved through the world, all around it died. Plants withered. Animals perished. Az igen. Sort of like a picnic with my family. Meg kéne keresni a izénket, kis dungeonünket, mi? Erre nem tudunk átmenni? Nem. Itt meg nem lehet mit csinálni. Jó, hát akkor menjünk előre. Fú, de békés itt minden. Ezért hírózhatoznék, bazd meg, hát ez kurvára ilyen. The shadow of the far-off evil found itself very, very close to Twistram. It could practically feel its target's presence. Take these lanterns, men, and let the light of the goddess shine. For the night is dark and full of terrors. And there's a pile of horse poo around here somewhere. I trod in it earlier. For the darkness! I mean, for the light! Sorry, I'm still in training. Yes, well, that is somewhat suboptimal. Naturally, the Goodness, shadow of the yes. almighty evil was an incredibly powerful creature. But, well, light was a bit of an issue. It would certainly be wise to stay out of the Jó, lantern hát light. miközben szerintem mehetünk, nem? Nem, ki kellett őket hallgatni ténylegesen. Vagy mi a fasz van? Ja? Lanterns! Lanterns everywhere! Lanterns! You'd think some nutcase Abban hung nem them all mehetünk over the bele. place De just mi to be vagyunk a irritating. sötétség. I'm supposed to be the evil one here. Whatever. The shadow of the nestled Akkor closely egy irányba before the tudunk fireplace menni. evil was extremely sensitive to light and would inevitably take damage from it. It was important to avoid light as much as possible. Ne szórakozz már. Gyerünk, siess, fuss, fuss, fuss. The shadow reached the entrance to Twistram. Fortunately, this one was not closed, but it was brightly lit. Luckily, there was an unfortunate guard on patrol that the shadow was able to possess, thanks to its incredible powers. As long as it wasn't in the light. The shadow of absolute evil melded with the guard and took control of his body. És így már át tudunk Thus, it was menni. able to pass through the gate with ease. Wow! Szóval meg tudunk szállni embereket. What was that? I think there was something wrong with that last beer. Unfortunately, the shadow's possession Jaj, hogy only el volt lasted a játszva. short while before the guard was able to free himself. Igen? Still, it was long enough to get past the gate. Fú, bazd meg, hát ez nagyon The jó. shadow's target was close, so close. Talia, the dark elf. Én nem ezt Soon she akartam. would fight on the Én side játszani of akartam. evil. Miért kell így May végig the goddess sztorizni? be with Hagyjál you, már, my friend. geci. Mindjárt kilépek. Engem ez most kurvára nem érdekel. Ja, igen, azokat nem lehet megszállni, akik ilyen állatok. Ha miért bekerejtettek? Ne! Micsoda csata van itt? Gyere már ki belőle! Öcsém. Úgy csinálok, mint hogyha több... Azaz. Stop holding the lantern in my face like that, boy. I am Grimly, king of the The despicable evil used the shadow to get two heroes to beat the hell out of one another. I have no need of any stupid lamp shining into me eyes. És most már nem tudok I'm izé? stuck with that Nem damn tudom megszállni még poison. egyszer?
I mean, my good friend Tamos's foster daughter. Azt hittem, hogy nem fogom tudni megszállni még egyszer. Enough chit-chat, men. You stay here and secure the area. I have to go check my invention. Nekem ehhez Stay rohadtul nincs alert. kedvem. I can feel something evil lurking in Hagyjál gecibe. the Nekem ez area. nincs kedvem. And it's not just that damn pointy-eared... I mean, that elf. Lehet bárkivel. Mit tudom én? Add ide az egyiket. Nagyon jó. Jaj. A Heroes-attal is így vagyok, hogy én nem akarok sztorizni. Nagyon jó. Na. Szépen itt már kialakítunk dolgokat, látod? Ez már játék. És az arany mentén végig megyünk a világon. Dolgozzatok ezerrel. Ez valószínűleg amúgy ez egy kurva hosszú játék lenne nekem most így. Ez az egy kurva nagy problémám van. Megnézve ezt a mapet, érted? Azért nem úgy néz ki, mint aki. Mint akit rohadtul meg tudnám én ezt csinálni, mit tudom én, egy óra alatt. Hú, a faszom. Lesztek ide óriás kincstár. Nincs elég pénz. Hát majd lesz. Ez az örök. Na, csinálunk kaját. Csak nincsen pénz kurvára. Hát ez előfordul. Túl messzire kell vinni. Tessék, van pénz. Lóvéra. Így, ezt így verjétek körbe. Jó.
Your creatures have discovered a number of worms in your dungeon. That is 1500. so disgusting. Ez így disgusting. Miért? Szerintem tök jól néz ki. Azaz. Nyomjátok az aranyat örökké. Merre van még arany? Ja, itt van a kijárat, vagy 2 kijárat van? Nem. Érdekel, hogy még miket lehet építeni. Nyilván lesznek treppek, hogy minden lófasz. Hát igen, egyelőre menjünk el erre. Anyád. Hát minden pénz kérdése. De kurvára nincs semmi pénz. Na bazd meg. A köré is kell egy ilyen szar. De akkor én ezt le akarom rombolni. Ezt le lehet? Király. Tenyerünkön hordozzuk, bazd meg. Király. Na, rögtön lett pénz, látod? De csak egy ilyen kicsit köré. Amik ezt a területet most itt nem tudjuk hasznosítani, az a probléma. Na, akkor. Ezt is. Azaz. Építjük a izéket közbe. Burkokat. Meg akkor a halottaknak is. There are enemies in your dungeon. Hát az baj. Payday. Hála, jöjjön egy kicsit fizetni, látod? Nincs arany, bazd meg. Your dungeon heart is under attack. 300. Az igen. Ouch! Ouch! Hát menjetek, bazd meg. Death from above! Verjétek szét őket. Verjétek széjjel fele őket. Ja, egyedül van. Akkor az még nem akkora baj. A pénz kéne. Milliónyi. Úgy. Felkutatás lesz itt. Én nem gecizek. Hol a pénz? Anyád. Csak egyet akartam. Na. Kutatjuk a pénzeket. Segítünk nekik behordani, mert kurvára kéne minél előbb. Uh-oh, a spider nest has been unearthed. Hú, bazzeg, ez kurva izgi. Na. Látod? Már mindjárt hadseregünk van.
Ja igen, csak ezt a workshopot ezt nem folytattam végül. Aha. Menjetek dolgotokra. Elbasztam. Igen. Szóval ezt kéne befejezni. Szóval mindig nincs elég pénz. Hát kurva lassúak ezek a minyonok. Ez mi a faszom? Mi ezek ilyen erősek? Hülye vagy? Ezek kurva erősek. Baszki. Na jó. Mivel úgy érzem, hogy ennek semmi értelme, hogy én ezt live-olom, mert nem tudok beszélni, mert beteg vagyok, mert borzalmas az egész hangulatom. Olyan szempontból, hogy nem tudok szórakoztatni. Most egyáltalán nem tudok szórakoztatni. Azért lenyomom ezt a live-ot. Ezt most én lejátszom egyedül önmagamba, de ennek semmi értelme, hogy itt ülök kivilágítva, mint egy húsgombóc, bazd meg. Sistergek. Tehát találkozunk, hogyha jobban leszek, mert ez így nem állapot. Semmi kedvem ahhoz, hogy én most itt pofázzak nektek. Na, majd beszélünk akkor, hogyha van is értelme. Megpróbáltam azért. Mert igen, az úgy sokkal könnyebb, hogyha itt a Peti, azt nyomjuk, érted? De most itt ülök szótlanul. Én játszok nagyon szívesen szótlanul. De akkor már nem úgy, mint egy sült galamb, meg zöld háttér, meg minden lófasz, érted? Jaj. Meg akkor mikrofon, meg felhallgató. Akkor itt távolról, hátra, kényelmesen bedőlök. Ezt érted? Na. Köszönöm szépen, Józsi. Szóval mindenkinek jó pihenést. Inkább ezt tudom mondani. Majd jövünk ezzel a játékkal holnap, vagy valami, de... nem megy ez így. Na. Köszönöm a figyelmet. Na. Köszönöm szépen, Józsi. Szóval mindenkinek jó pihenést. Inkább